Oké, kamera forog. Kedves, én szeretnék megkérni, hogy mondjál magadról egy pár szót, és mondd el, hogy miért érkeztél ide Budapestre. Denis, est-ce que tu pourrais te présenter et dire en quelques phrases pourquoi tu es venu à Budapest? Alors, je m'appelle Denis Carrel, je suis éleveur en agriculture biologique dans le sud de la France. Je suis également un des responsables du mouvement des AMAP dans ma région et en France au niveau national. Et donc, on a également donc, des liens avec Urgency, qui est le réseau international des CSC, des communautés support agriculture, auquel adhère le mouvement des AMAP français. Et je suis venu à ce titre à Budapest pour présenter les systèmes de garantie participative que nous avons dans nos réseaux d'AMAP. Denis Carrelnek hívnak, biókecsketenyésztést folytatok Dél-Franciaországban, valamint az AMAP hálózatot képviselem a régiónban és Franciaország nemzeti szinten is. Az AMAP az Urgency hálózatnak a része, amely a közösség által támogatott mezőgazdasági szervezeteknek az összessége, és Budapestre azért jöttem, hogy a részvételi minőségbiztosítási rendszerekről beszéljünk. Szeretném megkérdezni, hogy ez a részvételi minőségbiztosítás mit jelent a te munkádban személyesen, amikor kint dolgozol az állataiddal, illetve a sajttermékeiddel? Est-ce que tu pourrais nous expliquer ce que ce système de garantie participative signifie dans ton travail personnel quand tu travailles sur le terrain avec tes chèvres? Alors pour expliquer ce que signifient les systèmes de garantie participative, donc d'abord il faut préciser que moi je suis certifié en agriculture biologique, donc depuis 1992. Enfin, je travaille avec mon fils, je devrais dire la ferme et nous, parce que je travaille aussi avec mon fils. Nous sommes certifiés depuis 1992 avec une certification officielle bio. Et quand on a travaillé dans les AMAP pour vérifier l'application de la charte des AMAP, qui a des points précis, qui n'existent pas forcément dans la certification bio, le mouvement des AMAP en France et en Provence, dans la région où j'habite, a commencé à mettre en place ces systèmes de garantie participative. Parce que la certification bio concerne, la certification officielle concerne l'aspect agronomique et environnemental, mais que dans la charte des AMAP, on a également des aspects économiques et sociaux. Donc on va un peu plus loin que la seule certification officielle bio. Donc on a, sur ma ferme, il y a les deux. Il y a la certification officielle bio et l'évaluation participative des AMAP. A farmomon a fiammal ketten végezzük ezt a kecsketenyésztést, és 1992 óta hivatalos bio minősítéssel rendelkezünk, de az AMAP-ban más a helyzet egy kicsit. Itt az AMAP-ban az AMAP karta alkalmazását figyeljük, amely nem feltétlenül esik egybe a bio elvárásoknak a betartásával, és Provence-ban elég elterjedt ez a részvételi minőségbiztosítási rendszer azért, mert a bio minősítés csak a mezőgazdasági és környezetvédelmi szempontot veszi figyelembe, viszont az AMAP-nak van két másik olyan szempontja, amelyet mi is figyelembe veszünk, ez pedig a társadalmi és a gazdasági szempont. Tehát az én farmomon, az én gazdaságomban mind a két skálát figyeljük, tehát egyrészt az AMAP-ot, másrészt pedig a biominősítési elvárásokat. Bocsánat, csak ennyi, azt arra meg szeretném kérni, hogy ne fonja össze a karját időnként, így hogy neki a mellkasa előtt, mert olyankor a mikrofon. Si, Denis, si tu pouvais éviter d'enlacer les bras comme ça, parce que le micro ne peut pas prendre la voix comme ça. D'accord. Okay? Meg még valami, egy nagyon picit, egy ilyen kb. Ennyit, egy picit arra tudna Et si tu pouvais te déplacer un peu comme ça. Oui, c'est parfait. Az nem zavar, hogyha most eddig amott volt és... Nem. Nem? Nem, így jobban néz ki. Okay.
Kérlek, mesélj arról egy pár mondatot, hogy ez hogyan zajlik a te gazdaságodban. Eljön látogatóba egy csoport, kik jönnek hozzád, milyen gyakran jönnek, miről beszélgettek, hányszor jönnek vissza, és meg mi a következménye? S'il te plaît, raconte quelque chose sur les visites de groupe. Combien de fois ils viennent te visiter dans ta ferme? De quoi vous parlez quand ils sont en visite? Est-ce qu'ils retournent régulièrement? Donc, comment ça marche? Alors, je vais pas, pour expliquer comment sont les visites de groupe, je ne vais pas parler spécialement de ma ferme, puisque du fait que je suis depuis 10 ans en AMAP, je suis passé un peu de l'autre côté, c'est-à-dire que aujourd'hui je suis paysan conseil dans le réseau d'AMAP pour aller visiter les fermes des producteurs qui s'installent. Et en ce qui me concerne, c'est comme je suis éleveur, en tant que paysan conseil, je vais visiter des fermes d'élevage. Donc je peux plutôt parler des visites de fermes que je fais chez des éleveurs qui s'installent que des visites de ferme sur ma ferme propre. Nous, ce qu'on a en visite de ferme, c'est une visite très conviviale où chaque année, on invite les consommateurs à venir visiter l'exploitation et on en profite pour faire une journée grillade et puis aller voir les parcours, le troupeau. C'est une façon d'aller passer une bonne journée ensemble, mais il n'y a rien de technique. Tehát amikor erről a csapatos látogatásokról van szó, hát gyakorlatilag ő már a másik oldalát is ismeri, ugyanis 10 éve tagja egy ilyen AMAP-nak, és most már tanácsadóként is részt vesz különböző látogatásokban. Ezeket a látogatásokat a belépni készülő vagy szándékozó új gazdaságokban valósítják meg. Mivel ő kecsketenyésztéssel foglalkozik, ezért más kecsketenyésztőket látogatnak meg. Az ő farmján tett látogatások nagyon kis barátságos jellegűek, általában a fogyasztókat hívják meg, közösen grilleznek, körbenéznek, megnézik a kecskéket, körbejárnak. Semmiféle technikai specifikuma nincs ezeknek. Köszönöm, és akkor ezek után szeretném megkérdezni, hogy amikor te mész látogatóba, akkor hogyan zajlik egy ilyen látogatás? Et quand tu vas en visite, ça se passe comment? Alors, quand on part sur une visite de ferme, par exemple les dernières, je vais prendre sur des exemples concrets, les dernières visites de ferme auxquelles j'ai assisté, où j'étais paysan conseil, c'était des éleveurs qui s'étaient installés, de chèvres, qui ont la même profession que moi, et qui avaient souhaité contacter des AMAP pour vendre leur fromage sur une AMAP. Donc dans les deux cas, c'était les deux dernières, on a organisé une visite sur la ferme avec un questionnaire qu'on a élaboré en partant de la charte des AMAP. Et dans ce questionnaire, alors la charte des AMAP, c'est un document général qui définit les orientations. Et le questionnaire, on vérifie à travers des points à vérifier si la charte est bien appliquée. Et donc, dans les deux cas, on a fait une visite, donc moi en tant que paysan conseil, avec une animatrice salariée du réseau des AMAP, du réseau régional, et des consommateurs des AMAP en question qui venaient vérifier avec moi comment se passe l'entretien et à partir de là, on répond avec l'éleveur. On remplit ce questionnaire et on répond à ce questionnaire pour voir s'il y a des écarts ou non par rapport à la charte. Most egy ilyen gazdasági látogatásra példát tudok mondani, konkrét példát, mondjuk az utolsó ilyen látogatáson is tanácsadóként vettem részt. Szintén egy kecsketenyésztőnél tettünk látogatást, aki az AMAP-ba akarta eladni a sajtjait, amelyeket előállít. Ezt a látogatást egy kérdőív kísérte, ezt a kérdőívet úgy állítjuk össze, hogy az AMAP kartának a pontjait, amely egyfajta iránymutatású szolgál nekünk, ezt alkalmazzuk a kérdőívben, és meg azt vizsgáljuk, hogy ezeket a pontokat betartja-e az adott tenyésztő. A látogatáson 3-an vettünk részt, ott voltam én, mint tanácsadó, ott volt egy AMAP animátor, aki a régiót képviselte, valamint az AMAP fogyasztóinak a képviselői.
és együtt a gazdával kitöltöttük ezt a kérdőívet, hogy beazonosítsuk azokat az eltéréseket, amelyek az AMAP kartához mérten megjelentek. Szeretnék megkérni Dani a felvétel kedvéért, hogy egy-két mondatban foglald össze, mit jelent az, hogy AMAP gazdaság, illetve hány ilyen gazdaság működik Franciaországban, és ezek közül körülbelül hány gazdaságban volt már ilyen típusú látogatás eddig. Pour l'enregistrement, est-ce que tu pouvais résumer ce que c'est qu'un AMAP en France? Combien il y en a en France? Et combien d'AMAP ont été déjà visités de cette manière? Alors, c'est pour situer ce que sont les AMAP en France, c'est un mouvement qui s'est créé au début des années 2000. La première AMAP en France a été créée en 2001 par des rencontres entre les syndicats paysans, la Confédération paysanne et des associations de consommateurs et des militants activistes d'attaque, et qui avaient décidé de proposer une alternative à travers les AMAP à la grande distribution. C'est-à-dire, voilà. Et donc ce mouvement, très rapidement, la première AMAP a été créée en 2001, et très rapidement, il y a eu ça correspondait à un vrai besoin en France, parce que beaucoup de gens, beaucoup de consommateurs en France sont très inquiets des crises sanitaires et alimentaires à répétition liées à l'agro-industrie. On avait eu des scandales alimentaires, d'alimentation et de problèmes d'empoisonnement. Et donc très rapidement le mouvement s'est développé. Et dans le même temps on a créé le réseau. Parce qu'il nous semble, c'est une dynamique, c'est un projet collectif, une AMAP, et il faut que les AMAP, elles délivrent un panier de paysans aux consommateurs, mais en même temps c'est un échange entre les paysans, entre eux, entre les paysans et les consommateurs, et entre les AMAP. Donc la notion de réseau et d'échange est très importante. Hogy egy kicsit el tudjuk helyezni a történelemben az AMAP-ok kialakulását, tehát ezek Franciaországban a 2000-es évek elején alakultak ki. Az első AMAP-ot 2001-ben alapították. Ez 4 oldalról jött össze, tehát egyrészt a földművelők szakszervezete, konföderációja, valamint a fogyasztók szervezetei és az ATAK aktivistái fogtak össze és hozták ezt létre a nagykereskedelem dömpingével ellentétben, tehát ezzel akartak szembe menni. Ahogy mondtam, 2001-ben alapult meg az első, és nagyon gyorsan elterjedt, azért, mert Franciaországban nagyon sokan aggódnak a különböző élelmiszeripari és egészségügyi válságok miatt, a nagyipari termelés miatt elég sok mérgezéses eset előfordult, és tehát ezt a kollektív projektet rakták össze ennek a kivédésére. Tehát ez gyakorlatilag arról szól, hogy a termelők egy ilyen kosárrendszert működtetnek, amelyet a fogyasztók megvásárolnak, de ez nem csak egy ilyen kereskedelmi kapcsolat, hanem egyben tapasztalatcsere is. Egyrészt a fogyasztó és a termelő között, a termelők egymás közt is tapasztalatot cserélnek, tehát az AMAP egy ilyen dinamikus kapcsolat. Alors, pour compléter la question, il faut dire également, donc aujourd'hui, il y a des AMAP qui adhèrent au réseau des AMAP et d'autres qui sont isolés. En France, on estime aujourd'hui, donc on fait des estimations, on a environ 1200 AMAP qui adhèrent dans les réseaux, qui concernent 4000 paysans environ et environ 60 000 consommateurs. Et on estime qu'on peut doubler ces chiffres-là avec les AMAP qui n'ont pas adhéré au réseau, mais le mouvement qu'on essaye d'avoir à travers Miramap, ce mouvement interrégional des AMAP, c'est de fédérer toutes les AMAP, parce que c'est la mise en réseau qui nous permet d'avancer vraiment sur la garantie de l'éthique. Parce qu'une AMAP isolée se retrouve souvent sans moyens pour garantir l'éthique. És hogy hozzátegyek még valamit, tehát az AMAP-ok egyrészt hálózatban léteznek, másrészt pedig vannak kívülálló AMAP-ok. Franciaországban jelenleg a hálózatnak 1200 AMAP a tagja, ez nagyjából 4000 földművelőt és 60 000 fogyasztót fed le,
de ez a szám körülbelül kétszeresére duzzadna akkor, hogyha beleszámolnák a kívülállókat is, és jelenleg a Miramap, vagyis az AMAP-ok regionális szervezete dolgozik azon, hogy ezeket mind összefogja, mert csak hálózatba összefogva lehet az etikai garancián dolgozni, egyedül nem lehet ezzel előrébb jutni. Et pour terminer, il faut dire aussi que ces AMAP qui n'adhèrent pas au réseau n'ont pas de système de garantie, n'adhérant pas au réseau, elles n'ont pas de système de garantie d'évaluation participative. Les systèmes de garantie participative, c'est les AMAP qui travaillent en réseau qui le proposent, et que même dans ces AMAP, dans ces réseaux qui ont mis en place les systèmes de garantie participative, les freins sont essentiellement des freins humains et financiers. On a l'ambition de pouvoir faire les évaluations participatives chez tous les producteurs et toutes les AMAP qui sont dans le réseau, mais on manque aujourd'hui de moyens humains et financiers pour atteindre ces objectifs. Donc on est en train d'essayer d'avoir ces moyens. És hogy lezárjuk ezt a témát, még elmondanám, hogy akik nem részei a hálózatnak, azok nincsenek benne a részvételi minőségbiztosítás rendszerében sem, mert ezt a részvételi minőségbiztosítást a hálózatosok kezdték el megvalósítani, és ezt a folyamatot két dolog fékezi, pillanatnyilag az emberi és a pénzügyi erőforrások hiánya. Az ambíció ugyanis az, hogy az összes termelőt bevonják ebbe a rendszerbe, de sajnos hiányoznak hozzá a források. Köszönöm szépen, ennyit szerettem volna kérdezni, és ha nekik még van valami, amit szeretnék kiemelni, ezt felvesszük akkor. Merci beaucoup et c'était les questions. Si tu as quelque chose à ajouter, il est temps de l'ajouter maintenant et après on passe à la prochaine victime. Non, je pense que c'est... Dolga? Voilà. Okay. Még egy valami, bocsánat, hogy nem tudom az eleje, hogy ez mennyire volt zavaró, hogy bele ment a hangba, hogy ezt ne tegyék fel még egyszer ezt a kérdést, valaki emlékszik rá. Tudod, amikor szóltál, hogy... Peut-être qu'on doit refaire le début Beavatkozás volt meg a Miramap Budapest. à cause des problèmes de Hát nézd, micro. az egyszer föl meg lehet, tehát maximum egy ilyen hang. Szerintem az nem olyan zavaró, az filmbe is maradhat. Mert Szóval, utána képet szóval. is váltottam, hogy ezt Nem, ha ez- nem baj, akkor Jó, szerintem jó. Maradhat. maradjunk, jó. Merci C'est beaucoup. bon. Oké. Donc, I look at you, Yeah. I repeat the question and try not to cover the Okay. microphone. Yes, and I almost understood everything what you said in French, but for better communication I waited for the translation. We just sit a little bit closer to... Yeah, like this. I usually shine in cameras. Everybody I know does. that. And I hate cameras. There is none. This is just an illusion. It's just, look at you. Okay. Ready? Szeretnélek kérni, hogy mutatkozz be, és mondj egy pár mondatot arra, hogy miért jöttél el Budapestre. Eva, s'il te plaît, si tu pouvais te présenter en quelques phrases et nous dire pourquoi tu es venue à Budapest. Je suis Eva Torremocha, je suis la représentante européenne au sein du comité de système participatif de garantie d'IFOAM. Alors IFOAM, c'est une organisation internationale qui regroupe tous les mouvements de l'agriculture bio au niveau international. On est plus de 900 membres sur 170 pays et nous sommes l'organisation qui depuis le début appuie la formation et consolidation des systèmes participatifs de garantie. Éva Torremocse vagyok, az IFOAM részvételi minőségbiztosítási rendszer projektjének az európai képviselője. Az IFOAM egy nemzetközi szervezet, amely egybegyűjti a bioföldművelést végzőket, több mint 900 tagunk van, és 70 ország képviselőivel dolgozunk. Az én szervezetem már a kezdetektől fogva részt vett a részvételi minőségbiztosítás oktatásában és kialakításában. Miért jöttél el Budapestre? Et pourquoi t'es venu à Budapest?
Je suis venue à Budapest au sein d'un atelier participatif organisé par l'Association des consommateurs conscients qui cherche à voir la possibilité de développer un système participatif de garantie sur le territoire hongrois. És Budapestre azért jöttem, hogy részt vegyek egy olyan workshopon, amelyet a Tudatos Vásárlók Egyesülete szervez, és amelynek célja a részvételi minőségbiztosítási rendszer meghonosítása Magyarországon. Kérlek, beszélj egy pár mondatot arról, mi a részvételi minőségbiztosítás alapja a 70-es években, a 90-es években, és hogyan zajlik ez most Dél-Amerikában. S'il te plaît, si tu pouvais expliquer un peu les bases des systèmes de garantie participative au cours des années 70, 90 et comment ça se passe aujourd'hui en Amérique latine. Les systèmes participatifs de garantie ont d'abord été créés en Europe, première fois pendant les années 70. Il faut les situer dans les mouvements environnementaux qui sont venus à cette époque, plus connus comme les mouvements hippies, mais en fait c'était la défense de l'environnement. Et les systèmes participatifs de garantie se créent au sein de groupes de producteurs et de consommateurs qui cherchaient à avoir une alimentation saine. Excuse me, valami súg, nézd meg. Just a second. Il y a un problème avec le son, mais c'est pas toi. Mais... Szerintem súg. Just talking a bit. I should be talking about whatever you want. Just trying to see if you understand something or not. Una, dos, probando. That's usually in Spanish. Una, dos, probando. I go on? Volt túlvezérelve? Nem tudom, eddig nem ugyanazon álltam, mint eddig, csak bejött egy súgás. Nem lehet, hogy a telefon? Szóval mögöttünk. Nem, igazából nem tudom, megnézem, hogy... Lehet, hogy ez, mert akkor... De nem tudom, az a egy hangban nem tudom, és a bal oldal ez nem is hallatszik. No, it's just us. It's okay. Megint? Várj most. Shall I talk for you to hear something or not? No? Most jó? It's okay? Aha. It's okay? I should be talking and having a red light? No, it's Should we- fine. Yes, it's okay now? Yeah, I think it's fine. Usually I love to talk, but in that case I never know what to say. Les systèmes participatifs de garantie se développent premièrement en Europe pendant les années 70 au sein des mouvements de défense de l'environnement. Et ils regroupent en fait des consommateurs et des producteurs qui cherchent à obtenir des aliments, produire et obtenir des aliments qui sont sains pour l'être humain et pour la planète. Voilà, c'est le slogan que c'est étudié en France, mais en fait ce sont des systèmes qui s'établissent dans différents pays européens simultanément. L'idée étant d'établir des normes de production de ce qui est une agriculture qui respecte l'environnement. Et du fait même de leur existence, ces normes doivent être après appliquées et leur application doit être garantie, doit être vérifiée. C'est donc là que naissent ces systèmes participatifs de garantie. Pour vérifier que les normes définies par ces groupes sont effectivement vraiment appliquées sur le terrain. A részvételi minőségbiztosítási rendszerek először Európában születtek meg a 70-es években, a környezetvédelmi mozgalmakból nőtt ez ki, és a termelők és a fogyasztók azért álltak össze, és azért kezdtek együttműködni, hogy egészséges élelmiszereket termeljenek és tudjanak vásárolni, és ezzel a bolygót is megvédjék a szennyezéstől. Tehát Franciaországban született ez meg, de ezzel párhuzamosan máshol is kialakult. Itt arról van szó, hogy meghatároztak olyan szabályokat, amelyek szerint a biológiai termelés folyhatott, igen, és ezeket a szabályokat alkalmazták, garantálták és ellenőrizték, tehát ebből nőtt ki ez a minőségbiztosítási rendszer. Comme les systèmes participatifs de garantie ont été créés par la société civile sans moyens financiers, ces personnes étaient obligées d'assumer tout le travail et c'est pour ça que ces systèmes de certification étaient participatifs. C'était les mêmes producteurs et consommateurs qui formaient partie du groupe qui étaient obligés d'assumer le processus vu qu'ils n'avaient vraiment pas d'organisation externe qui pouvait l'assurer. Ça a été vrai jusqu'en 1984 où, dans le cas français par exemple, mais ça a été suivi d'autres pays,
le gouvernement à cette époque a rédigé la première norme officielle française de production, appelant-la de l'agriculture bio. Ce qui veut dire que le gouvernement a mis en place des structures pour garantir son application. À partir de ce moment-là, les autres pays ont suivi jusqu'au moment où en 1991, l'Europe a établi un règlement de production biologique qui intégrait aussi un système de certification appelé par tierce partie, c'est-à-dire c'est une organisation externe au système de production qui devait se charger de garantir l'application des normes. És mivel ez a civil társadalomból nőtt ki, ezért gyakorlatilag mindenféle anyagi háttér nélkül kezdték meg a működést, önkéntes alapon alakult ki ez a rendszer, és ezért hívják részvételi minőségbiztosítási rendszernek, tehát a termelők és a fogyasztók dolgoztak azon, hogy ez az egész létrejöhessen, nem volt mögöttük semmiféle szervezeti háttér, és egészen 84-ig így volt ez, amikor is a francia állam meghozta az első hivatalos kormány szintű szabályozást a biológiai termelésről, amely megalapozta azt a struktúrát, amely garantálni tudja ezeknek a szabályoknak az alkalmazását is. 1991-ben az Európai Unió átvette ezt a szabályozást, ez egy külső harmadik fél általi minősítési rendszeren alapul. Et après plusieurs évolutions de la réglementation, finalement le résultat a été que les producteurs, les agriculteurs et les consommateurs n'avaient plus le droit de participer au processus de certification s'ils voulaient accéder au label bio officiel établi par le règlement européen. Több forradalma volt ezeknek a minőségbiztosítási folyamatoknak, ami végül is ahhoz vezetett, hogy gyakorlatilag a fogyasztóknak és a termelőknek most már nincsen joga ahhoz, hogy biónak minősítsenek bármit, csak tehát ez az állami szabályozás kezei közé került. Donc en Europe, les systèmes participatifs de garantie disparaissent quasi complètement, à l'exception d'une association en France qui les maintient au sein de son association en tant qu'un label privé. De gyakorlatilag a részvételi minőségbiztosítási rendszerek Európában szinte teljesen eltűntek. Egy kivétel van Franciaországban, amely a minősítését egy magánmárka formájában fenntartotta. En parallèle, en Amérique latine, les systèmes participatifs de garantie commencent justement à se produire et à se créer à partir des années 1990 pour plusieurs raisons. Il y a des raisons d'ordre socio-économique mais aussi politique pour expliquer la création de ces systèmes là-bas. Et en fait, pour faire bref, c'est que l'application du système bio-européen dans les pays tiers, c'est-à-dire hors Europe, obligeait les agriculteurs à appliquer des pratiques culturelles auxquelles ils n'étaient pas habitués et qui n'étaient pas toujours adaptées à leur contexte culturel. Ça, c'est d'un côté, mais d'autre part aussi, ces produits bio-certifiés étaient souvent vendus sur le marché européen. C'est-à-dire que ce n'était ni pour les producteurs ni pour les consommateurs locaux d'Amérique latine ou d'autres pays du monde. Et ceci a créé un mouvement de recherche de solutions alternatives qui permettraient à la population locale d'accéder aussi à ces produits bio. Et c'est dans ce cas-là, dans ce cadre-là, que différentes organisations en Amérique latine mais aussi en Asie ont commencé à développer un nouveau système de certification alternative qui ressemble énormément, qui est vraiment identique au système participatif qui s'était mis en place en Europe pendant les années 70. Ezzel párhuzamosan Latin-Amerikában pontosan a 90-es években kezdődik ez a fejlődés, amely a részvételi minőségbiztosítási rendszereknek a meghonosodásához vezet. Ennek különböző társadalmi, gazdasági és politikai okai is voltak. Ennek többek között röviden annyi az oka, hogy az európai szabályozás a harmadik országokban, tehát nem az Európai Unió országokban egy olyan kötelező kényszert vezet be, amely nem alkalmazkodik az adott kontextushoz, és olyan szabályokat kényszerítene rá, amelyekhez nincsenek hozzászokva az ottani termelők, valamint az így megtermelt termékek általában az Európai Uniós piacokra mennének, tehát nem a helyi termelők és fogyasztók érdekeit szolgálják, és ezért kezdtek el alternatívát keresni ezek az emberek. Ebben a keretben egyébként Latin-Amerikán kívül Ázsiában is megkezdődik ez a folyamat, és olyan minőségbiztosítási rendszerek kezdenek kialakulni, amelyek gyakorlatilag nagyon hasonlóak, ha éppen meg nem egyeznek a 70-es években Franciaországban kialakult rendszerekkel.
Szeretném, hogyha mondaná egy pár szót európai kezdeményezésekről, példákról, és kimondottan az andalúziai munkátokról. Est-ce que tu pourrais nous parler un peu des initiatives européennes et en particulier de ton travail en Andalousie? Alors en Europe, différents systèmes participatifs de garantie se sont remis en marche depuis les années 2000-2005. Ça reprend un peu la dynamique de l'Amérique latine, où il y a une contestation du système actuel de certification officielle pour plusieurs raisons. La première, c'est le côté économique. Beaucoup de groupements d'agriculteurs ou d'agriculteurs individuels se plaignent de devoir assumer une certification trop chère pour les marchés auxquels ils auront accès après grâce à ce label. Mais il y a aussi un positionnement d'un nouveau politique qui fait que certains agriculteurs ne veulent pas rentrer dans une dynamique de privatisation de la certification qu'ils considèrent devra être publique. Európában a 2000-es, 2000-es évek eleje óta kezdődött meg újra ez a dinamika, egy kicsit Latin-Amerikából merítettek inspirációt, amely megkérdőjelezte az állami minősítési rendszer létjogosultságát. Ennek több oka van. Egyrészt van egy gazdasági oka, sokan túl drágának találták az állami minősítést ahhoz, hogy belépjenek az új piacokra, illetve a biopiacra. Másrészt van ennek egy politikai oka is, megkérdőjelezték a minősítés privatizációjának a létjogosultságát. Dans le cas andalou, la création du système participatif de garantie s'insère dans un appui du gouvernement régional andalou, dans lequel nous participions grâce à un accord politique. Et en fait, nous avions une approche systémique de l'agriculture, qui est connue comme l'agroécologie, qui part des demandes des agriculteurs pour apporter des solutions. Donc ça nous a permis d'établir un suivi, un conseil de ces agriculteurs pendant 2 ans pour une définition vraiment partant de la base des besoins des agriculteurs et des consommateurs. Ils ont travaillé ensemble sans avoir connaissance des systèmes participatifs de garantie qui existent en Amérique latine. Et ils ont établi spontanément, avec ce travail en groupe, en atelier très participatif, ils ont établi une fois de plus un système participatif de garantie. Andalúziában ez egy különálló eset gyakorlatilag, mert ott a régió helyi önkormányzata is részt vett ebben a folyamatban. Tehát itt gyakorlatilag egy rendszerszerű megközelítéssel van dolgunk, amelynek az volt a lényege, hogy 2 éven keresztül a fogyasztók és a termelők együtt dolgoztak azon, hogy találjanak olyan megoldásokat, amelyek megfelelnek az ő elvárásaiknak. És hát ez ilyen workshopokon, szemináriumokon keresztül zajlott, anélkül, hogy tudtak volna a részvételi minőségbiztosítási rendszereknek a létéről, spontán módon jutottak el ugyanerre az eredményre. Dans le reste des cas européens, les systèmes participatifs qui se sont mis en marche, notamment en France, en Italie et en Belgique, ce sont les pays où on a réussi à approfondir dans la dynamique. C'est surtout au sein de groupements soit de producteurs, soit de consommateurs, qui cherchent vraiment à accéder. Les producteurs, dans le cas des producteurs, ils cherchent à accéder à un marché. Et dans le cas des consommateurs, ils cherchent à accéder à des produits auxquels ils peuvent faire confiance. Parce qu'il y a chaque fois plus de consommateurs, qui commencent à avoir des doutes au sujet de leur alimentation, des produits qu'ils peuvent consommer et trouver dans les supermarchés. Az európai országok többi részében, tehát akik még sikeresen el tudták mélyíteni ezt a dinamikát, tehát itt most Franciaországról, Olaszországról és Belgiumról van szó, ott vagy a termelői, vagy a fogyasztói oldalról indították be ezt a folyamatot. A termelők ugye a saját termékeiknek kerestek piacot, a fogyasztók pedig olyan termékeket kerestek, amelyekben megbízhatnak, mert itt elég nagy az aggodalom azzal kapcsolatban, hogy mit fogyasztanak. Merci beaucoup. Ez volt, meg szerettem volna kérdezni, és van valami hozzáfűzni, valami még el szerettem mondani ezt. Si tu as quelque chose à ajouter, tu as la chance maintenant de parler librement. J'aimerais vraiment, comme message, faire passer un message. Les systèmes participatifs de garantie sont vraiment des processus sociaux. Si on veut employer des termes de la communauté européenne, on pourrait appeler ça de l'innovation sociale, qui, je pense, sont en train de vraiment récupérer toute la dynamique actuelle de travail en collaboration, d'un travail en positif et d'une nouvelle façon d'approcher les choses et les relations entre les êtres humains et la nature. Et je voudrais faire passer le message que ce sont des processus, on est en plein apprentissage, donc ça prend du temps. On a besoin d'apprendre à travailler ensemble, on a besoin d'aller au-delà de l'esprit de compétition qui a été notre éducation pendant plusieurs générations.
Et donc il faut qu'on soit patient, il faut qu'on apprenne de nos erreurs, mais il ne faut pas que ça nous arrête sur le chemin. Il y a des exemples de systèmes participatifs de garantie qui ont passé des creux et des vagues et qui finalement sont là et très solidifiés, très consolidés et qui donnent des résultats magnifiques, autant pour producteurs que pour consommateurs. Azt szeretném még hozzátenni, és mint üzenet így átadni, hogy ezek a részvételi minőségbiztosítási rendszerek, ezek folyamatban alakulnak ki. Ez gyakorlatilag társadalmi folyamat, és hogyha az európai közösségnek a definíciójával, illetve szóhasználatával élnénk, akkor ez társadalmi innováció, és gyakorlatilag ez a pozitív, együttműködő munka szükséges hozzá, hogy az emberek és a természet egymáshoz közelebb kerüljenek. Időbe kerül ez, és sokat kell tanulnunk, át kell lépnünk, túl kell lépnünk a versenyszellemen, tehát ezt meg kell haladnunk, és nagyon sok türelem kell hozzá, a hibákból képeseknek kell lennünk, tanulnunk, de nem szabad, hogy elveszítsük a lelkesedésünket, mert nagyon sok ilyen rendszer már létrejött, és ezek nagyszerű dolgokat hoztak létre, és nagyon jól működnek. Merci beaucoup. Merci. Dolka, neked van valami még? Oops. Some doubts. Nem, meg volt ilyen anyagom minden. Thank you very much. Thank you Merci beaucoup. for making it easy.